Na, menjél szépen, már sül a csirkecomb, nem sokára. Igen. Szépen, jó. Szépen öntözgetem. Öntögezgeti. Nem öntögeti, öntözgetgeti. Teljesen megöntözöm. Igen. Igen, nagyon megönti. Kérem szépen, ez olyan finom lesz, hogy megnyaljuk a 4 ujjunkat. Vagy az 5-et? Nem is tudom melyiket. Fogjuk megnyalni. Kérem szépen, csirke, combika. Így szoktuk megnézni, hogy sül-e, vagy nem. Így szoktuk megnézni, hogy sül-e vagy nem, de még nem sül, kérem szépen. Nem sül Még csak még nem sül. Addig kajálunk egyet közben. Közben eszünk egyet, nehogy kiürüljön a bendőnk. Úgy, eszik közben. Közben eszünk. Úgy, egyik kicsim. Na, sül. Úgyhogy ma beletért és sül. Vigyázz! Mindegy. Víz van benn? Gyere, ezt írd fel egy levélre. Főz az ember. Nem is tudtam a kóla. Hogy? Nem is tudtam, hogy a kóla ilyen ez. Most jön az a rész, hogy átadtam majd idét. Tudod, elég volt most már ő, most már jön a kék. Ja. Tudod. Én is láthattam volna ezt a tevékenységet. De jó, hogy itt a kávé benne. Nem. Meg ez erősebb. Ja, aha. De milyen csirke lesz ez? Mustáros? Mindjárt. Ezt elvetek innen, mert az indultó. Tessék. Már a kutya olyan kövér, hogy már nem bír menni. Távez baktaló. Nem tudom, hogy megérzi a kutya majd a fölöki a kutyát. Na most mutassad, mert az előbb nem vette. Távez baktaló. Mustáros, szószos dolgok. Tudod, hogy nincs a villa. Meg ráfogyott az ételizesítő. Így. Jó, van az úgy, annélkül. Tegyél rá paprikát. Mire? Nem szokott el. Szépen így hadsülgetsen. És akkor még beletesszük ezt, beleforgassuk. Nyami. Pám, Ah. hozott Józsi nekünk így. Köszönjük. Kaptam egy ilyet kollégától, segítségbe. Hát, ha nekünk valami sétel, vagy valamilyen. De nem az olaj, az meg sül, az hogy úgy kezdve izélni. Éhes lenni. Tessék. Na, hadd sülljön meg bele. Na. Önts nyakon abban a szósszal, hadd sülljön bele. Abban a szósszal, önts nyakon. Azt akarom. Hát de mi van abban a szószban? Ne foglalkozz vele. Önts nyakon, hadd sülljön bele úgy. Jó ízletes lesz. Jó. Na. Nem tudtál költözni meg Gyurikra? Hogy? Nagyon sok a Gyurikra költözni. Erre elfordítsuk így. És akkor... Berázott hely, azzal teszek tönkre. Tegyem át Nyomdát. ide más kódol? Igen. Szépen hadsülögesse. Na, Menjen hölgyet csinálni egy cigit nekem, addig ez sülöget itt. Játszunk. na, hát addig akkor kamerázod magadat, pedig már itt lefagytam.
Na, hát készülget a vacsora, itt van, tessék, meg lehet nézni, sütöget, és meglássuk az eredményt. Finom vagy nem,